László Anna vagyok, 2 gyermekem van, az egyik a fiam, a másik a 286-os Ikarus autóbusz. A nagy befogadó képességű magyar csuklós autóbuszok gazdaságos üzemeltetésükkel még a legfejlettebb járműgyártással rendelkező Egyesült Államokban is újdonságot hoztak és sikert arattak. Apukám asztalos volt, gyártott saktáblákat, cigarettadobozokat, szivardobozokat, meg különféle dolgokat, és Amerikába szállították az iparművészeti vállalaton keresztül. Úgy jött ez a műszaki vonal, hogy gyerekkorunktól kezdve mi segítettünk apukánknak. Tehát mi mindent csináltunk, fácoltunk, csiszoltunk, politúroztunk, meg sok mindent csináltunk. Most is a lakásban is bármi van, akkor én azt megcsinálom. Tehát akár egyedül a gázhoz nem nyúlok, azt nem, de akár víz vagy mit tudom én, akármi, csapcsere, vagy egyéb más, és az automat is mindig én szereltem. Nálunk ez olyan családi vonás volt, apukám is mindent megcsinált. Nem csak az asztalos szakmában, hanem a szükséges gépeit, meg szóval ő is ilyen ezermester volt. László Anna Aradon született, a 40-es években családjával együtt költözött Budapestre. A műszaki vonalat bátyja is örökölte, belőle villamosmérnök lett. A fiatal lány az érettségi után munkába állt. 4 évig voltam az Ikarusban műszaki rajzoló. Mikor oda mentem, akkor elmentem egy 3 hetes ilyen rajztanfolyamra, és akkor egyszerre végeztem a 3 hetest, meg a 2 éves részletszerkesztőit. Már úgy jött ki a dolog, hogy ide is, oda is fölvettek, mert rajzgyakorlatom volt. Mi tanultunk ábrázoló geometriát a Reálgimnáziumban, és az akkori főnököm, Tabáni Tibor volt, aki engem fölvett az Ikarusba. Például a 303-asnak, amit a férjem tervezett, annak a kormánykerekét, meg néhány dolgot én húztam ki. A főnököm, a Tabáni Tibor, minden nap rágta a fülemet, hogy Annuska, magának feltétlenül egyetemre kell menni. De az nap mint nap, szóval és mindenféle olyan feladatot adott, nem csak rajzolói, hanem részletszerkesztési dolgot. Lejártam a műhelybe, szóval egy nagyon jó alapon volt ahhoz, hogy 62-ben egyszer úgy mentem be a gyárba, hogy na Tibor, mit szól hozzá, úgy döntöttem, hogy elmegyek egyetemre. És akkor azt mondta, hogy ha fölvesznek, akkor elintézi, hogy kapjak vállalati ösztöndíjat. Föl is vettek, tulajdonképpen 14-en jelentkeztünk az Ikarusból, és engem vettek föl egyedül nappalira, és egy fiút vettek föl estére. Nem tipikus pályakezdet egy fiatal lány életében, de László Anna más volt, mint a kortársai. Nekem mindig azt mondták, hogy fiúsítva vagyok, mert hogy én 62-től motoroztam, meg én szereltem a kocsimat, nem úgy tekintettek rám, mint egy nőre. Egy dolgot mesélek el. Jött hozzám a főnököm, hogy baj van, mert hogy az autóbusz, ha leereszti a légrugót, akkor így fölemeli a kerekét, és hogy rosszul van megcsinálva a légrugózás. És mondtam, hogy az nem lehet. Majd én lemegyek, megnézem. De hogy ott lenn vannak, körülállják a férfi, nagy tömeg körülállta a kocsit, és hogy az ott nem jó. Jó, mondom, majd akkor én most lemegyek az aknába, végig ellenőrzöm a szintállító szelepeket, és majd utána beszélünk. Végig ellenőrztem, és megtaláltam, hogy az egyik fordítva volt bekötve. Megcsináltam,
És akkor mondtam, hogy na, akkor most kérem, hogy produkálják ugyanazt, amit eddig. És persze, hogy... És akkor, amikor fölmentem, és mondtam a főnöknek, hogy mi volt, akkor azt mondta, hogy akkor engem a János félretájékoztatott. 62-től 67-ig az egyetemen voltam nappalin. És minden nyáron bejártam dolgozni, kivéve az első évet, amikor a hajtóműgyárban voltam, és esztergáltam. Amikor visszakerültem, akkor 67-ben, akkor volt a 200-as fejlesztés. Az első kocsi megtervezésében nem vettem részt. Viszont a szériagyártásnál viszont nagyon erősen, hiszen a gépes szerkesztés futóműves csoportjában voltam, és az a Varga Pap József, aki a 200-as gépészetét tervezte, ő volt a főnököm. Na most ő, amit csak lehetett, ő mindent átadott nekem, tehát elég jól együtt dolgoztunk, és akkor, amikor ő 68-ba disszidált, akkor úgy hívták, akkor már a ikertestvére kint élt Kanadában, és akkor ő is kiment, akkor én lettem a futóműves csoport vezetője. Ez azt jelenti, hogy a kormányzás, a melső futómű, hátsó futómű felfüggesztés, rugózás, légrugózás, fékrendszer, szóval mindenféle oda tartozott hozzánk. Mindenképpen kellett találni olyan megfelelő lengéscsillapítót az autóbuszokhoz, ami alkalmas volt a 200-asokhoz. Én mentem ki különböző Csehszlovákiába, meg egyéb helyekre megnézni a ottani gyártást és keresni lengéscsillapítókat. Különbözőket hozattunk be, Angliából a Görlinget többek között, és akkor végeztünk ilyen vizsgálatokat, hogy különböző utaknál, akkori Jáfi, illetve autók, aztán utána autókút, mérték, hogy milyen távolság, milyen lerugózás, kirugózás van. Mert úgy nézett ki, hogy a Görling csillapító felelt meg a legjobban, és kellett módosításokat végrehajtani, és akkor legelőször írtam a ottani vezetőnek, hogy mi a problémám a lengéscsillapítóval, akkor azt mondta, hogy valakit el fog küldeni, mert szóval nem hitte el, hogy az tényleg fennáll, az a probléma, hogy az nem létezik. És mondtam, rendben, jöjjön el, nézze meg. És akkor, amikor eljött, szétszedte, megnézte, azt mondta, hogy igazam van. És attól kezdve, akármit kértem, hogy módosítsanak rajta, megcsinálták. A 200-as, vagyis az Ikarus 200-as buszcsaládja lett az autóbuszgyár legsikeresebb modellje, amelyet László Anna későbbi férje, Finta László tervezett. A típusból készült helyi, helyközi és távolsági autóbusz is. Számtalan díjat, elismerést megkapott. Magyarország egyik legsikeresebb exporttermékének számított, és nem csak a szocialista blokkban, hanem a vasfüggöny nyugati oldalán is. Még ha a gyártásnál akadtak is problémák. Volt egy felső utasítás, például, hogy a melső független felfüggesztést ki kell cserélni merevtengelyes. Akkor volt egy olyan szocialista együttműködés, hogy a Győr szállítja a hátsó futóművet, és az oroszok a melsőt. És akkor jöttek olyan futóművek, hogy a csapágy helyett egy fa volt benne például. Tehát csak úgy példának mondom, hogy nem volt egy egyszerű dolog, és azt kellett beépíteni a szovjet futóművet. Tehát a 200-asokba is. Szét lehet szedni, meg kellett nézni, főleg az elsőknél, aztán utána megoldották. Rengeteg sok olyan kísérleti munkát is végeztünk akkor, ami különböző sebességváltók beépítése, vagy például a különböző ilyen lassítófék, tehát a Telma örvényáramú lassítófék rászerelve a váltóra. Azért is kellett ezt megcsinálni, mert voltak külön igények, hiszen az Ikarus nagyon sok helyre szállított autóbusz, tehát ha jól számolom, 43 vagy 45 állam a világ minden táján. Az Ikarus szárnyalt. 1984-ben gyártotta a legtöbb buszt története során, 14 000-et.
A gyárak közül ez volt az egyik. De Mátyásföldön ma már csak ebben az egy csarnokban foglalkoznak Ikaruszokkal, pedig a szomszédos épületben működött a cég kísérleti részlege, ahol az Ikarus 286-ost is kifejlesztették. Kalifornia és Oregon államon kívül Kentucky, New York, Florida és Wisconsin nagyvárosaiban is eredményesen segítik a tömegközlekedést a csuklós Ikarus autóbuszok. A buszt az egykor legfőbb ellenségnek számító Amerikai Egyesült Államok piacára tervezte László Anna. Ez egy emlékkönyv a Douglas-től, a bemutatóról. 1978. február 1-én bemutatón a Convention Center körül vittem az utasokat, nagyon tetszett nekik. Az amerikaiak DC-10-es utasszállítógépeket akartak eladni a Malévnak, amiért Ikarusszal fizetett volna az ország. Repülők végül nem jöttek Magyarországra, de a buszokra szükség volt a tengeren túlon. Akkoriban volt, amikor nagy volt az olajválság, és nézték azt, hogy lehetne gazdaságosabban szállítani az utasokat. Nagyjából ugyanazzal a költséggel tudjanak több utas szállítani. Ők vállalták azt, hogy segítik az Ikarus buszt piacra vinni Amerikába, mégpedig olyan feltétellel, hogy 50-50% legyen körülbelül a munkaarány. Ugyanis az ottani szakszervezetek tiltakoztak volna az ellen, hogy elvonják a munkát a dolgozóiktól. 50% amerikai termék legyen benne, és 50% körülbelül magyar. 75-ben én kaptam egy kiírást, egy versenytárgyalásra egy kiírást, ami benne volt, hogy milyen méretű, milyen teljesítményű, milyen élettartam, emissziós követelmény. A akkori főosztályvezetőm Bálint György hozta el hozzám ezt a listát, és azt mondta, hogy nézzem meg, hogy egyáltalán érdemes-e foglalkozni vele. Én ezt átnéztem, és úgy találtam, hogy azokat a követelményeket másképp nem tudjuk teljesíteni, csak abban az esetben, hogyha amerikai fődarabokat építünk bele. Ez azt jelentette, hogy egy teljesen új autóbusz kellett csinálni. Szóval ez kívülről úgy néz ki, mint a 280-as. Ez annyiban egyezik a 280-assal, hogy az eleje és a hátulja az a 280-asból van. Az összes többi az mind más. 16,5 méteres a csuklós, és 2500 milliméter széles. Ez 18 méter hosszú, és 2600 széles. Tehát éppen csak kinézetre hasonlít, beletartozik a 200-as családba ilyen formán, hiszen egy utas, vagy bárki megnézi az autóbuszt, akkor elsősorban kívülről, belülről nézi. Elsőként egy mintabusz készült el, amiben erősebb amerikai motor, sebességváltó és futómű került. Az ottani szabványnak megfelelő ablakokat szereltek és légkondicionálót, ami Magyarországon akkoriban még egyáltalán nem volt általános. Nagyon fontos dolog még a hűtőrendszer, ami a motor hűtését biztosítja. Ez az oldalfalba volt elhelyezve 2 hidraulikusan hajtott ventilátorral, biztosította a motor hűtését. Ez főleg azokon a területeken, ahova szállították, több helyre is, feltétlenül fontos volt és szükséges, hiszen hegyes területre is került, például Oregonba. Az is nagyon lényeges például, hogy ne verje le az elejét, ne verje a hátulját, nem véletlenül az, hogy föl van húzva. Aztán a kerék, a első és hátsó tengely közötti ív, az is nagyon lényeges. Cummins motorhoz vásároltunk Allison sebességváltót, ezt a 740 HD típusú váltót, ami egyébként nagyon jó volt, csak az olajteknője az magasabb volt, mint ami kellett volna. Most én megbeszéltem az Allisonnal, hogy megcsinálják nekem az alacsony olajteknőt, és ott átszerelik. Tehát mikor kiszállítottuk, akkor ott átszerelők, ez meg is történt szerencsére.
Tehát ha nem lett volna ez meg, akkor problémás lehetett volna, hiszen olyan utakon, mint például San Franciscóban, ahol hát nagyon meredek, föl, le, tehát olyan utak vannak, de nem csak ott a hegyekben is. Tehát olyan kanyarok, meg mindent, hogy a csuklónak azt ki kell tudni bírni, és nem ütheti le se a motort, se az olajteknőt, se az elejét, se a hátulját. László Anna jól emlékszik a pillanatra, amikor először beindították a 286-ost. Az egy olyan pillanat, mint mikor megszületik egy gyerek. És ezt mindig emlegettem is ott kint Amerikában is, hogy nekem 2 gyerekem van. Ez 78-ban volt, amikor a fiam 18 éves volt, és 18 méteres hosszú a másik fiam. Úgyhogy azért is hívták ezt Amerikában Annis babynek. Hát elég nagy gyerek persze, úgyhogy, de ez egy nagyon felemelő érzés, szóval azt nem lehet elmondani, mert szóval amikor megmozdul és úgy működik, ahogy az ember azt elképzelte és várta, az egy nagyon-nagyon jó érzés. 77. december 18-a körül, akkor vittük ki Hamburgba, és ott hajózták be, akkor elég sokat kellett várni, amíg kiért Amerikába, és ott kellett csináltatni hozzá egy speciális keretet, amit ott megcsináltatott a kinti cég, tehát a Krankocsal volt kapcsolatunk. Ők voltak az Icarus partnerei, és a Douglas, aki az egészet tulajdonképpen is tápolta. Én vittem föl a buszt Los Angelesből Portlandba, az 1500 kilométer, és 2 nap alatt. Mikor megérkeztünk, akkor azt mondták, hogy hát, hogyha egy ilyen kis nő, én voltam 50 kiló körülbelül, akkor föl tudta hozni az oregoni hegyeken keresztül, akkor csak jó lehet. És ők voltak azok, akik 87 darabot rendeltek is. A közel 100 autóbuszt a TriMet közlekedési vállalat üzemelteti. Nagyon könnyű volt vezetni, nagyon kellemes volt vezetni. Kamionosok, mikor megelőztek, azért előztek meg, hogy megnézzék, hogy tényleg igaz-e. Tényleg igaz volt, László Anna vezette a 15 tonnás buszt, ami óriási sikert aratott kint. 1 évig tesztelték különböző városokban, kikérték a sofőrök és az utasok véleményét. László Anna megőrzött néhány évet. Látszik, a többség elégedett volt a busszal, amit kint Big Rednek, vagyis Nagyvörösnek hívtak színe miatt. Ez a Finta Lászlónak a ötlete volt. Egyrészt, hogy feltűnő legyen, egy acélkék betét van az elején, messziről úgy tűnik, mintha nagyobb volna a szélvédő ettől, de egyébként is jól nézett ki, szóval nagyon jól nézett ki, és nagyon szerették a vezetők is, és az utasok is. Anna's Baby Book, Anna babájának a könyve. Ezt a partner cégtől kaptam, a Krankocstól, és ebbe különböző képeket tettek bele. Ez emlékbe kaptam, mielőtt eljöttem. A busz sikeres tesztje közben László Annát hazahívták azért, hogy előkészítse a sorozatgyártást. Ekkor kezdődtek a problémák. Én 79 március végén jöttem vissza. Azzal hívtak vissza, hogy senki nem ismeri, és kell csinálni a szériel dokumentációt, és valakinek ezt intézni kell. Igen, ám csak az akkori elvtársi kapcsolatok miatt egy olyat küldtek ki helyettem, aki jól fekvő elvtárs volt. Hiába jöttem haza, pedig a széria dokumentáció az olyan, hogy mindent az utolsó csavarig részletesen ki kell dolgozni. Na most ezt egyedül nem lehet megcsinálni. Én kértem, hogy adjanak hozzá embert, ez nem volt, hát nem adtak embert, na ez volt a lényeg. És még a másik, hogy egyszerűen nem tudtak semmit arról, hogy kint mi történik. Na most így nem lehet csinálni. Minden olyan prototípus, bármi legyen az, akár autóbusz, vagy akár micsoda,
az a gyakorlatban derül ki, hogy esetleg változtatni kell, vagy nem. És a széria dokumentációt úgy kell elkészíteni, hogy akkor, amikor már ez szériába kerül gyártásra, akkor már nem lehet olyan, hogy most ez vagy az, vagy valami elromlik. A László Anna tervezte próbabuszt, a K1-est, ami a későbbi sorozatgyártás alapja volt, szintén hazahozták. Készült egy másik próbajármű, a K2-es, de annak a munkájában László Anna már nem vett részt. Az Ikarus 286-osból végül 500 darabot szállítottak az Egyesült Államokba. Én úgy szálltam ki belőle, hogy egyszerűen, nézze, ha egyszer én csináltam valamit, és akkor hazahívják, aki kint volt, és őt bízzák meg azzal, hogy folytassa az egész projektet, akkor nyilvánvaló, hogy én nem fogok ott részletszerkesztői, vagy fene tudja micsodát csinálni. Tehát én egyszerűen levontam az egészről, és azt mondtam, hogy én ezt nem csinálom. Akkor engem annyira nem érdekelt az egész, mert ez egy nagyon nehéz úttörő munka volt. Most ha ezután politikai okokból nem küldenek ki, és nem adnak embereket, hogy csináljuk tovább, még egyért nem akartam ezzel foglalkozni, mert ígérgettek fűtfát, és nem csinálták. Tehát azt nem lehet, ott a kintiekkel ezt nem lehet megcsinálni. Én ott, mikor a Kran Kocsnál voltam, ott volt a telephely, ott kaptam egy irodát, és fölvettem a telefont, és kértem 2 X-ujjat valamelyik gyártótól, nekem másnapra odahozták. Nem kellett rendelés, nem kellett semmi. Adott szó többet ért, mint bármi más. Ott nem lehet azt csinálni, hogy megígérek valamit, és utána nem csinálom. És állítólag nagyon sok probléma volt utána. A László Anna számára rossz véget ért fejlesztés után újabb kellemetlenséget kellett megélnie a tervezőnek, amikor 1981-ben nívódíjra javasolták. Fölterjesztettek nívódíjra, egyedül engem. Hoztak egy előterjesztést, hogy írjam alá. És akkor látom, hogy tervezte ez, meg az, meg amaz, és volt vagy 5 ember, és utoljára voltam én tervezőként. Mondtam, hogy én ezt nem írom alá. És akkor a Laci, Finta Laci, mondtam neki, hogy mi van. Azt mondja, hogy na, várjál, majd én elintézem. Elment a Toldihoz, akkor a Toldi volt a vezérigazgató, és mondta neki, hogy azt mondja, ez nem így volt. És a Toldi nagyon jól tudta, hogy nem úgy volt. Mindenkit kihúzott, és csak engem terjesztett föl. És akkor meg is kaptam. Nem ez volt az egyetlen megalázó pillanat László Anna pályafutásában. Több ötlete, találmánya is volt a főtervezőnek. Ezek közül az egyik, a 260-as Ikarus fellépő magasságát változtatta volna, hogy kényelmesebb legyen a felszállás. Az volt a lényege, hogy volt egy olyan szelep, ami a 2 első légrugóból leengedte a levegőt. Tehát gombnyomásra le lehet engedni a levegőt, és az 120 mm volt akkori kocsiknak a be- és kirugozása, és annyival le tudta engedni a kocsi elejét. És akkor a szelepet megnyomta, akkor visszapumpálta a levegőt. Én csináltam egy ilyet, és szabadalmat is kapott, úgyhogy de ez is egy érdekes dolog, ugye, mert hogy akkori főnök azt mondta, hogy úgy terjeszti elő, hogy az 50% az övé. És mit tudott az ember akkor tenni? És az ő neve szerepel elől, és az én nevem utána. És attól kezdve úgy döntöttem, hogy akkor én nem is adok be semmit szabadalomnak. Ha csináltam valamit, akkor a 286-osan is nagyon sok újdonság van, nincs szabadalmaztatva, csak van. Az első Ikarus 286-os, amit László Anna és Beresztegi László próbamester vittek ki Amerikába, szintén hazakerült a gyártelepre. Ahogy tervezőjét, úgy magát a buszt sem becsülték meg úgy, ahogy kellett volna. Tudomásom szerint szétvágták, szóval legalábbis tudomásom szerint nincs meg. Úgyhogy nagyon sajnálom egyébként, biztos, hogy szívesen megvették volna az Ikarus rajongók közül. Hiszen
olyan lepukkadt járműveket vesznek meg és újítanak fel nagyon szépen, hogy biztos, hogy lett volna rá vevő. László Anna 1984-ben jött el az Ikarusztól. Testvére cégénél helyezkedett el, ahol az Izotóp Intézet számára terveztek egy nagy besugárzógépet. Egy új dolognak a létrehozása a szép. Valaminek a létrehozása úgy, hogy az működőképes legyen, hogy az működőképes legyen hosszú távra, gyártható legyen. Az egy nagyon jó érzés egyébként, amikor valami úgy jön össze, hogy minden rendesen működik, jól működik, és az csinálja, amit az ember elképzelt.